Sziasztok! Folytatjuk az Ady Endréről való tanulást. Eredetileg ez egy videó lett volna ez az egész tananyag, ezért kezdődik ugyanazzal a diával ez a videó is, mint az előző, de annyira hosszúra sikerült, hogy inkább ketté vettem. Tehát ha eddig még nem láttad, akkor mindenképp ajánlanám megtekintésre az Ady Endre Életút című videót, mert az ennek a két részből álló Ady leckének az első része. Ebben az előző videóban, tehát ebből a három buborékból az elsőt vettük át, az életutat, vagyis abból megismerheted Ady életének legfontosabb eseményeit, legfontosabb személyét, tehát egy ilyen általános képet kaphatsz az ő életútjáról. Ebben a mostani videóban pedig az életművet tekintjük át röviden, megbeszéljük, hogy mik Ady költészetének a legfontosabb jellemzői, illetve arról is beszélünk röviden, hogy hol helyezkedik el ő a magyar irodalomban, egyetem miért fontos Adiról tanulnunk. Na nézzük tehát ezen belül az első egységet. Nézzük meg, hogy mik a legfőbb jellemzői Ady költészetének. Az első dolog, amit érdemes Adival kapcsolatban hangsúlyozni, az az, hogy ő merőben új korszakot nyitott a magyar költészetben. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy nem voltak előtte már nagyon modern költők, a nyugati tendenciákkal tisztában lévő és azokat átemelő magyar költők, hiszen beszéltünk róluk a nyugatról szóló leckében is, például Komját Jenő egy meglehetősen modern költőnek mondható, de azért ennyire újat és egy ilyen határozott váltást az irodalomban nem hozott senki, mint Ady. Ugye ő az tulajdonképpen, aki a modern irodalom kezdetének tekintető, pontosabban az ő Új versek című kötetét tekintik egy korszaknyitó kötetnek a magyar irodalomban, ez 1903-ban jelent meg. Ez nem az első kötete, ahogyan a címe is utal rá Adynak, hanem ezelőtt már kettő másik kötete megjelent, de azok kevésbé, hát az hülyeség, hogy kevésbé fontosak, kevésbé korszakalkotóak, azokban még nem igazán jelenik meg az érett Ady, az, amiért ő fontos a magyar irodalomban. Azt is fontos tisztázni, hogy Ady költőként is nagyon fontos és nagyon termékeny szerző, hiszen összesen 13 kötetnyi verse jelent meg, bár ezek közül egy kötet az már a halála után jelent meg, de lényeg az, hogy egy nagyon termékeny szerző, nagyon egyenletes színvonalon alkotó költő, tehát már ez önmagában is egy fontos helyet biztosíthatna neki a 20. századi magyar irodalomban, meg úgy általában a magyar kultúrában. De emellett még nagyon fontos hírlapíróként is, kritikusként, esszéistaként, és én nagyon tudnám javasolni egyébként, hogy olvasgassatok bele az ő cikkeibe, az ő esszébe. Nagyon sokszor, nagyon provokatívan írt a kora közéleti viszonyairól, nagyon jól látta azokat a gátakat, vagy azokat a problémákat, amik a magyarországi viszonyokat jellemzik, és az az egészben a legfurcsább, hogy néhány szövegbe belolvasva tulajdonképpen azt látja az ember, hogy olyan, mintha ma íródtak volna, és nagyon sok olyan gondolata van a magyarságról is, ami a mai napig érvényesnek tekinthető. Tehát ő értelmiségként és hírlapíróként is nagyon fontos, de erről majd meg egy picit később fogok beszélni. Jellemző még az ő költészetére, illetve a köteteire, hogy a köteteken belül ciklusokba rendezte a verseit, ezeket a ciklusokat nagyon gondosan megszerkesztette, tudatosan választotta meg a címüket, nagyon tudatosan rendezte el ezen belül az egyes költeményeket, minden ciklusban vannak kiemelt szövegek, amelyek meghatározott helyen, kvázi pillérként helyezkednek el a ciklusokban, és ez azért is nagyon fontos, mert az adott versnek a ciklusban való elhelyezkedése, illetve a különböző ciklusok egymáshoz való viszonya, ezek mind-mind gazdagítják a verseknek a jelentését. Tehát az Ady versek azok nem csak önmagukban olvasva adnak fontos tanulságokat, hanem ezeket a tanulságokat gazdagítja az, hogyha megnézzük, hogy az adott ciklusban ez hol helyezkedik el, az egy adott ciklusnak a témája, mint mondjuk a halál, vagy Párizs, az hogyan jelenik meg más kötetek más ciklusában. Tehát az a lényeg, hogy minden egyes Ady vers egy ilyen nagyon gazdag jelentés hálóba illeszkedik bele. És erre nagyon tudatosan oda is figyelt az életműve alkotása során.
Na, de nézzük egy picit röviden ezt az egész életművet. Általában három részre szokták ezt tagolni. Természetesen itt is igaz, hogy ezek nem elvágólagosak, nem úgy van, hogy egyik este lefekszik Ady Endre, és akkor még az első szakasz van, másnaptól meg már egy új szakasz kezdődik, hanem ezek inkább tendenciák, tehát utólag, az utókor felől szemlélve az ő költészetét, ezek a szakaszok különíthetők el. Az első szakasz az 1906 és 1910 közé tehető, és tulajdonképpen már megjelenik minden olyan karakteres jellemző, ami Adit Adivá teszi. Tehát, mint mondtam, mind témájában, mind nyelvezetében nagyon újat hozott az ő költészete. Ebből adódik az az érdekesség, hogy egy nagyon körülrajongott költő volt egyébként, tehát nagyon hamar nagy népszerűségre tett szert, nem csak az irodalmárok, hanem úgymond az egyszerű olvasók között is. De ugyanakkor az is gyakori volt, hogy még a legnagyobb rajongói sem értették igazán a verseit. Tehát, hogy ez volt az érdekessége, hogyha nem is értette mindenki pontosan, hogy miről szólnak a versei, nagyon egyszerűen mondva, azt nagyon sokan megérezték, hogy valami nagyon újat mond, valami nagyon mélyen szólítja meg az olvasót, és valami nagyon, nagyon érvényeset mond úgy általában rólunk, magyarokról, a költészetről, a világról. Tehát ez elég hamar kiderült, és mint mondtam, egy nagyon népszerű szerző volt. És már ebben az első pályaszakaszban megjelennek azok a jellegzetes témák, amik az egész Ady lírát átszövik, ilyenek például a szerelem, vagy a társadalmi viszonyoknak, a társadalmi környezetnek legtöbbször a bírálata, a haza fogalma, a hazaszeretet fogalma, a magyarság nagyon sokat foglalkozik, a magyarság miben létével, a magyar történelemnek az értelmezésével, és természetesen olyan nagy általános fogalmak is megjelennek a költészetében, és hát nem természetesen, de megjelennek hangsúlyosan az ő költészetében olyan általános fogalmak, mint a halál, vagy a pénz, vagy a létharc. Szóval ilyen nagyon-nagyon karakteres témái vannak. És az első pályaszakaszban már tulajdonképpen teljes erejében van jelen az a jellegzetes versnyelv is, ami Ady költészetét jellemzi. Az egyik ilyen jellegzetessége Ady versnyelvének, hogy tulajdonképpen Petőfihez hasonlóan azt lehet mondani, hogy kicsit leegyszerűsítve a dolgot, de minden egyes Ady vers tulajdonképpen Ady Endréről szól. Ahogyan Petőfi lirájában is megfigyelhető, hogy bármihez nyúl a költő, akár egy tájat dolgoz föl, akár egy életképet, azt mindig átszűri a saját személyiségén, és ez nagyon erősen jelen van Adinál is. Tehát tulajdonképpen minden Ady vers magáról, Ady Endréről szól, az ő költői személyiségén van ez átszűrve. És a romantika hagyományához hasonlóan az ő verseiben is egy ilyen felnagyított, nagyon erősre növesztett, nagyon karakteres lírai én jelenik meg. Hát ezt diákjaim időnként szokták egyszerűen úgy fogalmazni, hogy Ady egoista volt, de ennél sokkal többről van szó. Tehát ez nem egyfajta önimádat, nyilván van benne az is, vagy exhibicionizmus, de itt egyszerűen egy nagyon erős személyiségről van szó, aki átszűri magán a világnak a jelenségeit. Tehát ez egy nagyon fontos karaktervonása Ady lirájának, ez a felnövesztett költőjén. Hogyha stiláris szempontból nézzük az ő költészetét, akkor a szimbolizmus gyakorolt rá nagyon erős hatást. Ha emlékeztet, tanultunk a francia szimbolistákról, hát most nagyon röviden összefoglalva, ahol az volt a lényeg, hogy ilyen nagyon sok értelmű költői képek határozták meg a verseknek a világát, nagyon sokszor már maga a hétköznapi logika is felbomlik, nagyon éles képzettársítások vannak, tehát ez megjelenik Ady költészetében is. Azzal kiegészülve, hogy Ady alkotott néhány nagyon erős saját szimbólumot, vagy úgy is szokták mondani, hogy az Ady lírának van egyfajta sajátos mitológiája, aminek nagyon erős központi szimbólumai vannak, mint például az ugar, a magyar ugar egy ilyen központi szimbólum, ahogyan erről majd később fogunk tanulni, és ez egy saját kis mitológiai világ. Tehát, hogy ezeknek a fogalmaknak csak magán az Ady költészeten belül van igazán értelmük, és ezek nagyon sok értelmű szimbólumok is ráadásul. Tehát tulajdonképpen
azt sem túlzás kijelenteni, hogy lezárhatatlan ezeknek a verseknek az értelmezése, mindig újabb és újabb jelentés rétegekkel gazdagodnak. Tehát ez nagyon erős szimbólumalkotás is jellemző Adira, és amint mondtam, olykor a hétköznapi logika is háttérbe szorul a versében, ettől is lesznek kicsit nehezen értelmezhetők olykor. Na tehát ez volt az első pályaszakasz, a második pályaszakasz, mint látjátok, 1912 és 14 közé tehetők. Itt továbbra is jelen van, jellemző mindaz, amit eddig elmondunk Adi költészetéről, ugyanakkor azt lehet megfigyelni, hogy ez a nagyra növesztett én, ez a nagyon erős személyiség, egyre többször megkérdőjeleződik, tehát egyre többször megjelenik az identitáskeresés, és egyre többször kerül elő az a kérdés, kimondva vagy kimondatlanul, hogy ki vagyok én. Tehát, hogy a líra én az nagyon sokszor így problematizálja önmagát, megkérdőjelezi önmagát, keresi az utakat, tehát ebből a szempontból figyelhető meg változás, és ezzel párhuzamosan megjelenik egy nagyon sajátos istenkeresés is Adi lírájában. Nagyon jellegzetesek, és nagyon egyediek az ő vallásos versé, vagy istenes versé, ahogy ezeket hívni szoktuk, de erről fogunk később tanulni. Egy kicsit letisztultabb fogalomhasználat jelenik meg, egy tudatosabb mondatszerkesztés, tehát ha úgy tetszik, egy picit a rendezettség megjelenik ebben a költői nyelvben, kevésbé csapongó, kevésbé, ha úgy tetszik, nehezen értelmezhető, mint a költészetének az első éveiben. És a másik változás, hogy továbbra is megmaradnak a nagyon erős szimbólumok, de az egyedi szimbólumalkotás mellett egyre többször nyúl Adi nagy közös jelképekhez, nagy közös szimbólumokhoz, erről is fogunk majd részletesebben beszélni, és egyre gyakrabban szól korábbi szövegvilágokhoz, korábbi hagyományokhoz, sokszor kifejezetten a magyar nyelvvel és a magyar történelemmel szoros kapcsolatban lévő, vagy ilyen nagyon speciálisan magyaros hagyományokhoz, mint például a kuruc költészet, vagy a Bibliához is egyre többször nyúl, illetve a Bibliához kapcsolódóan a református prédikátor irodalomnak a szövegtípusaihoz és a modorához is egyre többször fordul. Ez tehát a második pályaszakasz, megpróbálok belehúzni, mert megint nagyon elszaladt az idő. Na, a második pályaszakasz pedig már az utolsó éveket jelenti, 1914 és 18 között, ez már, hogyha valaki tanult életében történelmet, akkor már az évszámokból is sejtheti, hogy erre már nagy arányomja a bélyegét, a háború élménye, ugye ez az első világháborúnak az időszaka. Adi azon kevés költő, meg művész közé tartozott, és tulajdonképpen ez is az ő szellemi nagyságának egy bizonyítéka, tehát azon kevés ember közé tartozott, aki ellenezte az első világháborút. Most ebben nem megyünk bele részletesen, meg biztos töréből is tanultátok, hogy fogjátok tanulni, hogy nagyon nagy volt a háborús lelkesedés eleinte az első világháború idején. Aztán elég hamar jött a kiábrándulás, de mondom, Adi Endre a kezdetektől fogva ellenezte a háborút, és folyamatosan egy ilyen fenyegetettségérzés jelenik meg az ekkor született versében, illetve a folyamatosan zajló értékrombolás, a folyamatosan pusztuló értékek, a világnak a folyamatosan zajló pusztulása, nagyon rányomja már ennek az utolsó szakasznak a versére a bélyegét. Mindez párhuzamos, ahogyan arról már beszéltünk az életrajznál, az ő fizikai leromlásával is, tehát nem csoda, hogy egyre erősebben jelenik meg a halál is témaként ebben az utolsó szakaszban. Ebben az utolsó szakaszban a halál közelségében átértékelődik a szerelem is, tehát az a szerelem, ami a Léda versekben még egy ilyen állandó harc, egy ilyen nagyon-nagyon nem tipikus értelmezése a szerelemnek, és nagyon vad értelmezése a szerelemnek, az itt az utolsó évek versében már egyfajta menedékként, valami viszonylagos biztonságot adó otthonosság érzésként jelenik meg. És jellemző még erre a késői szakaszra, hogy egyre inkább megjelennek hétköznapibb, kevésbé irodalmi as nyelvi elemek, és előtérbe kerül a szimbolizmus mellett az expresszionizmus is, tehát az érzelmeknek az erőteljes kifejezése. És az utolsó versét egyébként, az utolsó versnek az a cím, hogy Üdvözlet a győzőnek, hogy ez az első világháború lezárása
után íródott. Na, és akkor villámgyorsan még egy pár szót beszéljünk arról, hogy hol van Ady Endrének a helye a magyar irodalomban. Ugye, mint mondtam, a romantikában gyökerezik az ő költészete, de aztán a klasszikus modernségnek lesz ő az egyik, hanem a legnagyobb magyar költője. Azt is említettem már, hogy értelmiségiként, európer értelmiségiként. Az európer azt jelenti, hogy ilyen európai értékrendben hívő, európai hagyományt előtérbe helyező értelmiségiként is nagyon fontos. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy hogy a magyarság, a magyar nyelv, a magyar identitás ne lenne fontos Ady Endre számára, nagyon is fontos, nagyon sok verse foglalkozik az ő magyarságával, de ez a magyarság, ez egy nagyon kritikus, hogy mondjam, az egész magyar történelmet a maga komplexitásában szemlélő, az egyszerűsítéseket elkerülő magyarság tudat, és ugye tőle származik az a nagyon híres metafora, ez a komportság metafora, ami egy eszéjében, az Ismeretlen Korvin Kódex Margójára című eszéjében jelent meg. Ugye ebben arról beszél, hogy Magyarországnak az a keresztje, hogy folyamatosan csapódik ide-oda kelet és nyugat között. Tehát hol a nyugati hagyományokhoz és a nyugati kultúrához csapódik, hol a keleti kultúrához és a keleti hagyományokhoz csapódik, és hogy ez okozza a magyarságnak ezt a sok-sok szenvedését, meg hányattatását, amit ugye már a himnusztól a szózatig nagyon sok mindenből megismertünk. És ugye ezzel állítja szembe Ady a hídország metaforáját, tehát azt mondja, és szerintem ez egy nagyon, hogy mondjam, nagyon érvényes és nagyon termékeny gondolat még ma is, hogy ahelyett, hogy ide-oda csapódunk, valamiféle hidat kellene képezni a magyarságnak kelet és nyugat között, tehát a nyugati kultúrából is beépíteni mindent, ami előremutató, és jó, és a keleti kultúrából is beépíteni és megőrizni mindent, ami előremutató és jó. Tehát ez egy nagyon, szerintem egy nagyon modern, tulajdonképpen a 20. században is nagyon érvényes hazafogalom, amit ő használ, vagy magyarság fogalom, hát természetesen le is hazaárulózták jó párszor. És érdekessége még az ő befogadásának, hogy nagyon sokáig csak tematikus szempontból, vagy elsősorban tematikus szempontból vizsgálta az irodalomtörténet az ő szövegeit, tehát elsősorban arra koncentráltak, hogy mit mond Ady a halálról, mit mond Ady Istenről, mit mond Ady a magyarságról, ez szerint értelmezték, boncolgatták az ő életművét, és az ő versnyelvének az izgalmas volt, az csak az utóbbi időben került a kutatás előterébe, és folyamatosan születnek ezzel kapcsolatban új meg új tanulmányok. Tehát szó nincs arról, hogy itt egy ilyen avittas, porlepte szerzőről lenne szó, bár sajnos Adit is elérte az a szomorú jelenség, hogy klasszikussá vált, tehát nagyon sokan hivatkoznak rá, nagyon sokan tisztelik, de viszonylag kevesen olvassák. Ugye itt még két képet látunk, ezt azokra hoztam példaként, hogy hol van az ő helye a magyar irodalomban, és hol volt az ő helye már a saját életében, illetve a halálában. Itt az egyik kép, ez egy nagyon morbid kép, ez a halott Adit ábrázolja a Liget szanatóriumban a halálos ágyán, és ugye ebben az a durva, egyrészt, hogy ott van egy fényképész, aki ezt lefényképezi, tehát, hogy az emberek erre kíváncsiak voltak, ezt meg kellett örökíteni, és ott van még egy rajzoló is, aki rajzolja a halott Adit. Tehát ez is látszik, hogy mekkora kultusza volt neki már tulajdonképpen életében, és aztán így a halálában is. És a másik kép az pedig a temetéséről készült, ugye már az is jelzi az ő státuszát, hogy a Nemzeti Múzeumban volt felravatalozva, és látjátok itt a képen, hogy micsoda tömegek kísérték őt az utolsó útjára. Tulajdonképpen ő volt az első költő, akinek a temetése egy ilyen általános esemény volt, tehát akit tényleg tömegek, sok ezer ember búcsúztatta. Na, most már majdnem benne maradtam az időkeretben, úgyhogy ennyi volt egyelőre Ady Endréről. Hamarosan jelentkezem újra. Sziasztok!